Szeretettel köszöntünk mindenkit a 2024-es, 2025-ös tanév második híradójában, aminek főtémája a címkeavató, amit ennek került megrendezésre. Iskolánkban hagyománnyá vált, hogy a leendő ötödikeseket felsőségké avatjuk. Bemelegítésképpen a kis címkék a 8-os lányok segítségével eltáncolták a nádaházam tetejét. Próbáljuk meg még gyorsabban nád a házam rászállok a tényeket, esnek róla tényeket, leszakad a ha leszakad, mi lesz véle, sárga lábú tényeket, esnek róla tényeket, próbáljuk meg gyorsabban nád a házam tetejére rászállok a tényeket, esnek róla tényeket, ha leszakad, mi lesz véle, sárga lábú tényeket, esnek róla tényeket, Félábrász! Másik kezeddel megfogod a füledet, és így megpróbálod mondani az esküszövegét jó hangosan. Jó? Na, figyelsz! Én, most mondjátok a neveteket, még kicsi cinke vagyok. Nálam okosabbak már a nagyok. A tojásé ott a fenekemen belátom. Így a 8-osokat istenként imádom. Ezért, mint dolgos hangya igyekszek, és mindenben a kedvükre teszek. Kívánságuk számomra parancs, legyen az banán, eper, narancs. Hiába tavasz, nyár, ősz, tél, futok nekik a büfébe szendvicsért. Ha elsóhajtják azt, hogy friss tejet, megyek és keresek egy tehenet. A büfében őket előre engedem. Ha nincs pénzük, én gálásan fizetem. Nehéz táskájuk helyettük hordozom. Fáradt hátukat megmasszírozom. A tálcájukat helyettük cipelem. Étvágyukat szívesen viselem. Ha nincs kedvükre az ebéd, szaladok a büfében a siért. Az osztályfőnököm mindig tisztelem. Hülyeségeimmel sohasem stresszelem. Mindig a tanárnak van igaza. Ezért van az ő falán a diploma. Amíg behelytollam erősebb nem lesz. A tiszteletem a számomra lakatot tesz.
Levegőt is csak halkan veszek. Nehogy aztán túlmerész legyek. Ne legyen soha lyukas órám. Csak maradékot kapjak a menzán. Írjak 2 órás matek tesztet. És elemezzek fejből minden verset. Ha a tudással szájam nem erősítem, és pihés tollam érdemmel nem fényesítem. Maradok kis színke szégyenszemre, és sose álkárvezéres pagánygyerek. Na, tapsoljuk meg gyorsan a kiccinkéinket, azt hiszem ügyesek voltak, és a... Vajon mennyi vizet tudtok összegyűjteni egy merőkanállal és 2 perc alatt? Na nézzük, hogy sikerült ez a kicsiknek. Nagyon nyújtottabb léptekkel! Azaz, futás vissza! Jó! Gyerünk, Emili! Hajrá, hajrá, bések! Elég nagyobb léptekkel! Nem előztek! Hoppá! Ügyes, bejöjjön, menjél! Futás vissza! Próbáljátok bele! Ott mikor ideérsz bele, nem elé, bele! Jól merítsd meg! Jól merítsd meg! Hajrá, hajrá, vigyed! Hát de miért lőttek? Nem elé, bele! Tedd oda, nem messziről! Oké, már csak 15 másodperc, ügyeskedsz! Még oda kell érned vele! Vissza! Jó, és itt a vége! Jó, megkérjük a zsűrit, hogy nézze meg, hogy melyik vödörben van több. Ha nem sikerül, akkor lemérik, ha szemre nem látszik. Jó. A vödröt pedig megkérek 2 valakit, hogy öntsék ki a vizet. És ki legyen az a 2 valaki? Onnan hátul 2 8-os fiút, Milánt és Robit megkérem, hogy jöjjön ide hozzám. Kapnak egy kis feladatot. Gyere, látom, hogy ide figyelsz. Ez a kevesebb? Akkor mi 3. Jó? Ának sikerült többet? Igen. Jó, A-osztálynak sikerült többet újra. Tehát 10 pont. Egy léggömb nem elég. Ebben a feladatban növeltük a lufik számát, így a játék is nehezedett. Vigyázz, rajt! Hopp meg, nem baj! Menj, nyomja, hát húrok. Jó, gyere vissza! Fordulj meg, vigyed vissza a labdát, vigyed, a hátsó diktálja az ütemet. Gyere vissza, ha elmegy!
feladathoz már a vetélkedő előtt előkészítettük a hozzávalókat. A kenyereket megkettük lekvárral, a kis cinkék jól is laktak vele. Egyen már! Alapika, rágja gyorsan! Ugye ti is ismeritek. Most a bőrrendben ruhák helyett könyveket tettünk. Indulhat az utazás. Nekem pilótának kellett volna menni. Hangul vagyok vele, Csirikám. Ha nem fog borulni az a bőröd, akkor nem nyerhetsz. Annyira egyszerű beletalálni a ceruzával a pohárba. Nézzük, hogy ment ez az 5-es fiúknak. Tavaly is óriási sikere volt, és ebben az évben is hatalmas buzdítást kapott. Na micsoda? A krumplikakálás! Jó van, ügyes, hangvelemen! Jó, tegye vissza, még szalad! Úgy, fogja, szoríts! Nem is olyan könnyű! Ez az? Aki mondja hangosan, a pontyas pluszpont! Kaptál már lábot közé gyorsan! Kerüljön oda! Ugolj rá! Kész, jó!
Vannak hagyományos versenyszámok, amelyek minden cinkelvaton jelen vannak. Ilyen például a hula-hoppa nápujás. Emeld a kezeddel föl! Emeld föl a kezeddel! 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 Amíg vártuk az eredményt, egy kis nosztalgia az alsós angol órák emlékére. Uram szamszum, guri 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 ram szamszum. Tánc után Maria néni közölte is az eredményt. Az 5. A-osztály nyert. Gratulálunk nekik! Megérkezett az eredmény. Első helyezés az 5. A-osztály. Második helyezés pedig az 5. B-osztály. Ajándékot most. Jó gyerekek, az ajándékotokat, amit mindenki nagyon megérdemel. Végül fogadjátok sok szeretettel a cinkávaton készült képeket.
Köszönjük szépen, hogy végignéztétek ezt a híradót. További tartalomért kövessétek iskolánk YouTube és Facebook oldalát. Kérjük a lájkokat! Sziasztok!